48 megapixeles tripla főkamera, 120 fokos ultraszéles látószög. Mindezek 128 GB háttértár és 4 GB RAM társaságában? Igen, ez a P30 Lite. A P30 Lite 3 színvariánsban érkezik hozzánk: éjfekete, gyöngyházfehér és pávakék. Láthatjátok, hogy milyen szép fénye van a telefonnak. A hátlag felső fólia rétegének finom textúrája visszaveri és szét is szórja a fényt, ezzel kölcsönöz egyedülálló ragyogást. A készülékben tripla kamera rendszer található, a kategóriájában soha nem látott 48 megapixeles főszenzor mellett helyet kapott egy 8 megapixeles ultraszéles látószögű optika is. 120 fokos látószöggel rendelkezik, amivel szinte bármilyen szűk térben is hihetetlen fényképeket lesznek képesek készíteni. A harmadik egy 2 megapixeles kamera, amellyel kiváló mélységélességű fotók készíthetőek. A kamera szoftvere a felső kategóriás telefonokból megkapta a mesterséges intelligencia támogatást is, aminek segítségével mindenkiből profi fotós válik a telefon használata során. A Huawei P30 Lite Dew Drop kijelzőjén, ami 6,15 UHD felbontású, egy egész kicsi notchot találtok, ami magába foglalja a 24 megapixeles előleapi kamerát a tökéletes selfie készítéséhez. A telefon felső részébe lehet belehelyezni a SIM-kártyákat, vagy egy SIM-kártyát és egy microSD kártyát. A készülék alján jack és Type-C csatlakozók találhatóak. Ugyanígy az akkumulátor se hagy titeket cserben a P30 Lite-ban, bármilyen pörgős is az életetek. A készülék sebességért pedig a saját fejlesztésű Huawei Kirin 710 felel GPU Turbo technológiával. Keressétek fel a honlapunkat, ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornáinkra is. Sziasztok!